They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. What you gonna do with that dessert? Első alkalommal került megszervezésre a mai nap folyamán a Szegvári Fit Nap. Hogyan is jött az ötlet ehhez a rendezvény megszervezéséhez? Ez az ötlet abból adódott, hogy én ápolónőként dolgozom Szegváron a rendelőben, és nagyon sokan megkeresnek, hogy hova tudnának elmenni sportolni, esetleg mind felnőttek, mind gyerekek is, és ebből adódott az ötlet, hogy szedjük össze egy napba, hogy milyen sportolási lehetőségek vannak Szegváron, óvodáskortól egészen a felnőtt korig. És végül is akkor milyen programok kerültek megrendezésre? Délelőtt kezdtük az óvitornával és a kölyöktornával, itt óvodások és általános iskolás, inkább alsó tagozatos gyerekek voltak. Délután pedig a aerobik, nippon zengo, karate bemutató volt, Katus Attila sztár vendég érkezik majd még hozzánk, lesz egy zumba bemutató, illetve a művelődési ház emeletén pedig nyújtólazító torna, gerinctorna, jóga bemutató folyt. Inkább a délutáni programokra érkeztek többen, de délelőtt is az óvodások, illetve a kisiskolások ellátogattak hozzánk, és nagyon kis vidám foglalkozáson vehettek részt. Egy másik érdekes momentum és része is volt ennek a mai napnak, a mozgáson kívül, hogy ugye kóstolhattak is emberek, akik ide eljöttek. Mi az, amit megkóstolhattak, milyen egészséges ételeket? Próbáltuk igen a sportnaphoz egészséges ételeket kínálni a résztvevőknek. Céklából, almából, sárgarépából csináltunk gyümölcsleveket, illetve különböző pástétomokat készítettünk a kenyerekre. Hogyan sikerült egyébként megszervezni ezt a mai napot? Volt-e valami segítség? Igen, a Tűzköves Alapítvány kuratóriumi tagok segítettek ebben, Csorgó Gyöngyi, Bánfi Sajtos Lolita, Csatordai Endre, Pöszmet Zsolt, illetve Bánfi Antal, illetve támogatóink is voltak, a Érdi Istvánné Zöldséges, a Goods Market, természetesen Szegvár Nagyközség önkormányzata, a Falufejlesztő Kft. Csongrád megyei önkormányzat, akitől anyagi támogatást kaptunk. A múlt héten tartotta itt a közgyűlés az ülését a Károlyi kastélyban, és ott egyhangúan megszavazták a támogatási forrásunkat, úgyhogy köszönjük szépen nekik. Milyen jövőbeli tervei vannak a Tűzköves Alapítványnak a sport terén? Most egy nagyon fontos információt kaptunk, hiszen nyert egy pályázatunk, és az is a sporthoz tartozik. Kültéri Fitness Parkra adtuk be a pályázatunkat, és meg is kaptuk a támogatást, úgyhogy ezt fogjuk megvalósítani itt Szegváron. Majd próbálunk neki olyan helyet keresni, ahol tudjuk ezeket az eszközöket bővíteni, esetleg egy ilyen gumiszőnyeges futópályával kialakítva. A soldier, baby. Yeah, I know you been like that. Got it like a holster, baby. Show them say you're wicked like that. We live where the war is raging, chasing our crazy dreams, hoping that the bridge won't cave in. So now we'll let it all go free. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. My shit don't not stepping at the dance. Give me the thing, I made me rock, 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 rock. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. My shit don't not stepping at the dance. Give me the thing, I made me light it up. Ez a mi 8! Kedves Szegváriak, már megint nincsenek itt. Megint a tévéből szeretjük a sportot nézni. Ennyi. 8! Hey! Haj! Pedig nézzék meg őszinte a mosolyát. Katus Attila tartott most egy edzést itt Szegváron, nem először jársz már településünkön. Hogyan is tornáztak a szegváriak, hogyan láttad, mennyire voltak lelkesek? Mindig nagy örömmel jövök, szerintem látszik is rajtam. Nagyon jó ez a kis helyszín egyébként, és még az időt is mindig kifogjuk, tehát a nap mindig süt, ha itt vagyok, tehát nem tudom, hogy ez is a szervezési része. Egyébként megörülök az érdeklődésnek, örülök, hogy sokan voltunk. Azoknak is örülök, akik esetleg nem álltak be, de úgy félszemmel, meg úgy elképzelték, hogy mozognának, hogy milyen lenne, és a végén talán rádöbbennek arra, hogy nekik is be kellett volna állni, mert
mert lett volna kedvük, és hogy tényleg jó lett volna az egészségük szempontjából is, meg hogy rájöjjenek arra, és mindenki jöjjön arra rá, hogy ha mozgunk, akkor úgy érezzük, hogy élünk, hogy boldogok vagyunk, boldogsághormont termelünk, és az élet egészen más. Tehát mondhatnám azt, hogy az élet napos oldalán az ember van, aki egészségesen él, aki törődik magával, és aki törődik magával, az más embernek is tud adni az egészségéből, a jókedvéből, a humorából. Úgyhogy én próbálom ebbe az irányba terelni az embereket, bár tudom jól, hogy az emberek döntő többsége nem ezen az oldalon van, hanem inkább próbálja megúszni a dolgokat. De valahogyan sokkal jobb, ha mi a saját kezünkbe vesszük a sorsunkat, és rendbe tesszük a környezetünket, meg az életünket. Hát ez egy lehetőség volt arra az embereknek, és ha jól tudom, még lesz egy zumba foglalkozás, úgyhogy még jöhetnek az emberek, és remélem, hogy a testmozgással is, meg hát az élet egyéb területén is történik a tavaszi nagy takarítás. Ezekről azért beszéltél az edzést követően is a nyújtásnál. Fontosnak tartod azt, hogy a testi egészség mellett azért a lelki egészségre is odafigyeljenek azok, akik mondjuk a te edzéseidre járnak? Hát a gondolkodásmód az mindent elárul. Ugye az ember gondolkodásmódjából és a döntéseiből alakul ki a jövő, ami aztán a jelené válik, úgyhogy alapvetően nagyon fontos az, hogy az emberek megfelelő értékrendszerek, megfelelő prioritások mentén éljék az életüket. Hogyha az alkohol irányítja az embert, ha a cigaretta, ha csak a buli, csak az, hogy majd holnap, majd megcsináljuk, majd valamikor, ha nem vagyunk megbízhatóak, ha nem vagyunk szorgalmasak, ha nem merünk álmodni, ha félünk mindentől, akkor ezek a döntések ezek meghatározzák az életünket. Nem csak az, hogy milyen munkánk lesz, hogy milyen párunk lesz, hanem az is, hogy mennyire leszünk hosszú életűek. Én az a típusú edző vagyok, aki azt szeretné elérni az emberekkel, hogy vidámak legyünk, nem feltétlenül akarunk minden zsírpárnát elpusztítani. Tehát, hogy megvan az a fajta zsírszázalék, ami mentén az ember testmozgást végez, és megfelelőképpen gondolkodik, akkor mondjuk adott esetben egy nagyon csinos nő tud lenni, és mellette teljes értékű életet tud élni. Tehát én ementén próbálok haladni és evezni, hát remélem, hogy minél többen észreveszik, és hát ha a tévében mondhatom, lesz egy nagyszerű programom most tavasszal. Egyrészt egy életmód programot írtam, egy testsúlycsökkentő és egy testsúly megtartó programot, ami most áprilisban készül el, és a honlapomon keresztül ingyenesen kitölthető lesz, másrészt pedig egy lányon keresztül, egy kiválasztott lányon keresztül, de online követhető módon egy programot készítek most, ami tényleg a nagy közönség számára országszerte ismert lesz, követhető lesz, úgyhogy akinek van kedve, azt szívesen várom, és csatlakozzon ehhez a programhoz, és hát nyárra hozzuk a bikini formát. Hát nem én magamra gondoltam ebben az esetben természetesen, de a csajokkal, akik esetleg csatlakoznak ehhez a programhoz. Ez a program ugye a Bikini Body elnevezést kapta. Hogyan fog majd ezt kinézni, hogyha esetleg a nézőknek el lehet mondani, mit érdemes figyelni? Igen. Hát ugye, hogyha egyrészt a Facebook oldalamat érdemes követni, vagy a honlapomat, ott biztos, hogy az információk ott lesznek, körülbelül 1-2 héten belül ez elindul, és hát gyakorlatilag adunk mozgástippet, hogy mit érdemes mozogni, és hogyan, mit érdemes elfogyasztani, tehát van egy saját dietetikus, akinek ez lesz a feladata, hogy 2,5 napon keresztül ő írja gyakorlatilag az étrendet, és hát van egy saját séfünk, akivel együtt dolgozunk, ő pedig segít abban, hogy megfelelő recepteket, vagy akár bizonyos régi módi recepteket is újra varjunk, kicsikét felfrissítve, szénhidrát-csökkentettebben, zsírcsökkentettebben, magasabb rosttartalommal, magasabb fejéretartalommal. Tehát, hogy nézzék ezt az egész dolgot, és hát a programomat, amit írtam, online kitölthető programom, ezt pedig mindenki ki tudja tölteni, és egy picit tükröt tud mutatni mindenkinek, akár egyedül kitölti, nem akarja senkinek megmutatni az eredményt, hogy milyen életet él, és hol lehetne előre lépni, tehát ez a program tanítani is fogja az embereket, tanácsokat, tippeket adni, hogy miket lehetne csinálni, úgyhogy érdemes most áprilisban felkeresni majd a honlapomat, illetve a Facebook oldalamat. Lassan véget ér az első szegvári fit nap, még a zumba van hátra. Hogyan értékelnéd ezt a mai napot? Mennyire sokan érkeztek el erre az első ilyen sportrendezvényre? Összességében azt mondom, hogy egy nagyon jó napot fogunk zárni, azért még itt a zumbát megvárjuk, de szerintem azért arra is lesz érdeklődés. Én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon jó nap volt.
Nem tudok így számokban beszélni, mert nyilván ez nagyon nehéz lenne. Én azért azt gondolom, hogy voltunk nagyon szép számban, ami nagyon fontos, hogy minden programhoz voltunk annyian, hogy tehát magát meg tudjuk rendezni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy szerintem ez egy eléggé sikeres történet, és bízunk benne, hogy ez később is az lesz majd. Melyek voltak esetleg a legsikeresebb mozgásformák? Én, amit itt személy szerint láttam, ugye reggel óta, nagyon-nagyon jó volt az óvistorna. Őrájuk egy picit így, megmondom őszintén, nem annyira számítottunk, mert ugye ők azért még csak kicsikék, és azért eléggé korán volt ez az óvistorna, de nagyon szép számban megjelentek, valamint én, amit láttam, a Mamin babának elég jó nagy sikere volt, illetve a Nippon Zengo volt még eddig az, ahol mondjuk többen részt vettek. Tulajdonképpen végül is azt mondhatom, hogy minden sportágat, amit itt ki lehetett most próbálni, azért elég szép számban kipróbáltak, tehát gyakorlatilag minden órán voltak legalább 30-40-en, én azt gondolom. Most pedig, ahogy említettük, a zumba fog következni, majd mit is láthatunk, és ki lesz majd a tréner, aki ezt tartani fogja? Tulajdonképpen egy venezuelai fiút hívtunk el most prezenternek. Ő már nagyon régen a kollégám, és mi nagyon sokat dolgoztunk együtt, úgyhogy én nagyon remélem, hogy itt a szegváriaknak és a környékbelieknek is egy újdonság lesz, mert azért Szegváron még nem volt fiú prezenter, tehát hogyha volt zumba, akkor ezt ugye általában hölgyek csinálták, úgyhogy én nagyon bízom benne, hogy ez egy üde színfolt lesz így itt itt zárásképpen, és tulajdonképpen nagyon-nagyon jó buli ígérkezik, tehát ő azért egy elég vidám, nagyon pörgős, temperamentumos fiú, és nagyon-nagyon jól csinálja a dolgokat.